Sziasztok! Szombat van, és megyünk az Erdély Termelői Piacra Parkvárosban, ami már hónapok óta igazából egyre sikeresebb, és minden hétvégén, minden szombaton egy ilyen tematikus fűzést is terveztek, és most lecsózás van, és igazából elég profi piacozónak számítunk, de hát most már 11 óra van, és délig vannak itt, meglátjuk, hogy kik vannak kint, és igyekszünk majd kóstolgatni is. Első számú megállónk az a Jászberényi Kishús műhely, és kaptunk egy szelet, ilyen nagyon guszta csípős kolbászt, szeletet, karikát, és nézzük, hogy milyen. Nem túl csípős, nagyon jó paprikás. Megkóstolod? Ham! Na, Füves Katától kaptunk egy ilyen májtát, ami az én korombeli fiataloknak szerintem nagyon fontos. Ugye a máj az egy önregeneráló szer, de azért kell nekik a támogatás, úgyhogy nézzük. Nagyon finom. Innen minden nap. Ebből egy liter, simán.
az a helyzet, hogy a következő videó is főzés lesz, mert ide nézzetek, mit kaptam. Háromszor akkora, mint a fejem. Úgyhogy, ja, őket egyébként megtaláljátok itt a termelői piacon, elég sűrűn, és megtaláljátok majd a Facebook nevüket is a videó alatt. Úgyhogy érdemes kijönni és vásárolni, és nagyon kedvesek, és nagyon profik, és nagyon különleges termékeik vannak, úgyhogy várnak titeket ők is szeretettel érden szombatonként. Szerintetek mi ez? Mert ez sajt. Fekete, citromos sajt. Én még életem nem láttam ilyet, és hát sajnos ezt is meg kell kóstoljam. Nagyon jó. Először az jutott eszembe egyből, hogy citromos, hogy biztos ilyen limonádé íze lesz, de nem. Ilyen alap sajt íze van. És ugye a végén bekúszik a szádba ez a citromos íz, most add meg. Nagyon különleges. Ez egy jó sajt, szarvasgombás jó. Ezt olyan finom, szeretem a szarvasgombát? Imádom. Hát akkor legjobb helyen van. Mert szagold meg előtte, légy szív. Mindent megszagolom. Jó szagold. Sajt olyan, mint a jó bor. Így van, szagold meg. És ehhez mondjuk milyen bort ajánlasz? Egy tesztes vörös bort. Mondjuk egy 2001-es Pinot Noir. Az is jó, inkább azt mondja, egy 2019-es, bocsánat, Chianti. Azt ajánlom meg. Amúgy mi a borokat is vágjuk eléggé. Igen? Úgyhogy kár egy borotok nincs. Szarvasgombás. Tomi, lehet, hogy ebből nem kapsz. Csak egy picit. Ezt kóstolták ugye önök? Ez ellen nem rakni fenyere. Nagyon jó, ilyen krémesen jelenik meg benne a gomba, és nagyon ilyen luxi íze van. Ezt a picit esznék. Általában egyébként itt vannak, érdemes kilátogatni miattuk is ide az érdi parkvárosi termelői piacra. A lesózáson most már lemaradtunk, még futunk egy kört, aztán lassan megyünk haza. Na hát egy óra alatt szerintem kimaxoltuk így a kóstolásokat, meg a termelőkkel való pár szóváltást, és nagyon pozitív a tapasztalat. Igazából már hónapok óta tervezünk ide kijönni, csak talán úgy voltunk vele, hogy néhány termelő miatt annyira nem érdemes, meg vannak azért nekünk olyan, mondjuk mézesünk, meg zöldségesünk, meg uborkásunk, akikhez így szeretünk járni, de az ember nyisson az új felé, és nem tudtunk nagyon sok mindenkivel beszélgetni, de majd lesz erre még alkalom. Úgyhogy én tényleg javaslom, hogy aki teheti, akár messzebbről is, jöjjön ki az érdi parkvárosi termelői piacra. Szombaton 8 és 12 óra között vannak kint, a lecsózásról lemaradtunk, de annyi finomságot kóstoltunk, hogy én már nem is vagyok éhes. Sajtok, kolbászok, mézek, zöldségek, csodálatos élmény volt, úgyhogy lezárom ezt a videót. Szükségem van még egy kávéra. Köszönöm, hogy megnéztetek, legyetek jók. Sziasztok!